Záhony vontatási főnökség fog bemutatkozni önöknek. Természetesen a vontatási főnökség egész tevékenységét nem tudjuk ilyen rövid műsoridőben bemutatni, így kérem, jöjjenek velünk. Vendéglátónk volt a vontatási főnökség. Tevékenységének egy részét fogjuk bemutatni. Vontatási főnökség szerelőcsarnokában vagyunk, ahol is a vontatási főnök elvtárs, a itt látható két elvtársat adta kalauzul nekünk. Szíveskedjenek már bemutatkozni a televízió nézőknek. Juhász Lajos vagyok, mozdonyreszortos. Molnár István, vontatási műhely műveltője. Tehát a művezető és a reszortos. Tessék mondani, az volna nekünk a kérésünk, szíveskedjen végigkalauzolni bennünket, a nézőket, mi folyik itt, milyen munkálatok folynak, kik csinálják, miért csinálják. Úgy gondolom tömören fogalmaztam meg a kérdést. De hát ezek után most ön beszél. Minden, ahova megyünk, mindig megmutatja, hogy hol van. Tehát, mint már elhangzott, a Záhonyi Vontatási Főnökség mozdonyjavító műhelyében vagyunk. Itt végezzük a hozzánk állomásított 53 darab dízel mozdonynak a futó, illetve terszerű javításait. Mozdonyaink vannak széles nyomtávúak, M62-es típusú és normál nyomtávú, M62-es, M44-es, illetve M40-es típusú mozdonyok. Kérem szépen, nagyon sok rossz mozdonyuk van? Hát jelenleg nincs sok mozdonyunk, tehát alkatrész utánpótlás, ami kevés. Tehát lehetne jobb alkatrész utánpótlás, akkor jobb lennének a mozdonyaink is. Na most ezek a mozdonyok, amint én látom, ezek szovjet gyártmányok, sőt a másik a magyar gyártmányok. És még sincs alkatrész? Hát a Ganzmávag nem bír eleget gyártani, tehát sok alkatrész kellene. Tehát használódnak a mozdonyok, öregednek, és emiatt több alkatrészre lenne szükségünk. És mondjam, egy nagy mozdony mellett erről szívják le fel a vizet, ugye? Igen, ez az a mozdony, amelyikből az emulziós fűtővizet leszívatjuk. Míg a másik helyen voltunk, amíg a kameránk a mozdonyba volt, addig ön jelzett valamit, hogy itt el szeretne mondani. Hát annyit szeretnék még elmondani, hogy 1983-ban fejeződött be egy elég nagy volumenű rekonstrukció, aminek az volt a lényege, hogy a régi kis csarnokhoz hozzáépítették még ezt a nagy mozdonyszerelő csarnokot, ami több új berendezést, illetve új technológiai dolgot tartalmaz. Így két nagyon kényelmes kanál is lett beépítve, ami a mozdony futóműben végzendő javítások szempontjából nagyon kényelmes, és a dolgozók is nagyon szeretik, és jó véleménnyel vannak róla. Ezen kívül konkrét speciális segédműhely sorok lettek kiépítve a csarnoknak a bal oldalán, ami szintén sokkal kényelmesebbé tette a munkát, a munkavégzést, illetve az egyes egységek, levegős, villanyszerelő, adagolós egységek külön műhelyben találhatók, ami nem egy utolsó dolog a technológia szempontjából. Egyáltalán azt a célt szolgálja, hogy a mozdonynak az alsó futómű részén minden revízió, illetve minden tervszerű vizsgálatnál bizonyos munkákat kell elvégezni, és ezért van szükség erre. Ez a kanál is különleges, nem olyan, mint a többi, azért, mert a gyakorlat az, hogy általában csak a mozdony alatt van szerelő akna, és ezért a mozdony külső része, futómű része nehezen megközelíthető, illetve csak fekve, illetve guggolva lehet megközelíteni. Viszont ennél a kanálisnál, mint látjuk, oldalt kívül is van egy
kanális rész, ezért álló helyzetben lehet a külső alsó futóművű részt szerelni. Nagyon szeretik a dolgozók, kényelmes szerelési szempontból. És nyilván, hogy amennyivel kényelmesebb, annál gyorsabb, tehát annál gazdaságosabb. Bemegyünk a finom mechanikai műhelybe, jó étvágyat kívánunk és jó reggelt kívánunk, nem fogjuk megzavarni, majd a mérnök elvtárs tájékoztat bennünket, hogy tulajdonképpen mit is látunk itt. Tehát, jelenleg a finom mechanikai segédműhelyben vagyunk. Itt végzik a dízelmozdonyok adagoló, porlasztó, illetve üzemanyag rendszerében található egységek, alkatrészek javítását, beállítását, beszabályzását. Tehát végső fokon itt dől el, hogy milyen hatásfokkal működik a motorunk. Igen, az utóbbi időben nagyon sokat beszélünk, és mindenhol beszélnek a hatásfokról, gazdaságosságról, úgyhogy ebben a műhelyben folyó munka azt hiszem, hogy nagyon lényeges, és nagyon sok függ attól, hogy az itteni dolgozók konkrétan hogyan szabályozzák be azt a porlasztót vagy adagoló szivattyút, mivel ez nagymértékben befolyásolja a dízelmotorok működésének hatásfokát, és végső soron a gázolajfogyasztást is. Üzemanyag megtakarítás végső soron. Hát én úgy tudom, hogy van is üzemanyag megtakarítás a vontatási főnökségnek, és az, hogy az itt dolgozó emberek ízlése milyen, én azt hiszem nem kell külön a kedves nézőknek ecsetelni, amikor ezeket a gyönyörű világokat látják. Ilyen környezetben természetesen hát jobb érzéssel dolgoznak a dolgozók. Igen, tulajdonképpen a dolgozók maguknak csinálják, maguknak formálják a környezetüket, ők maguk szépítik, alakítják, virágokat nevelnek, itt akváriumot tartanak, és én úgy érzem, hogy ez sokat jelent, mert nem mindegy, hogy az ember egy rideg műhelyben dolgozik, vagy egy barátságosabb, otthonosabb műhelyben végzi a munkáját. Itt igazok. Típusú traktor, ami kissé át van alakítva a mozdonyjavító műhely céljainak megfelelően. Ezt hol alakították így át? Most ezt nem tudom. Nem tetszik tudni, hogy hol alakították egy? De országosan van ez bevezetve tudomásom szerint? Ha jól tudom, valamelyik GMK-t csinálja, és tőlük vettük. Nagyon ötletes, mert végső soron van gumikereke, amivel a sínek mellett is közlekedhet, de ugyanakkor a síneken járó kerekei is vannak. Igen, ez a traktor tulajdonképpen a javításkor szükséges mozdony átállításokat végzi a műhely, illetve a fűtőház területén. Pekola László vagyok, Ajakon lakom, és itt dolgozom 1974 óta a vontatási főnökségen. Mint dízellakatos? Nem, először, mint tényeslitkében a kocsijavító műhelybe, mint kocsilakatos, és aztán kerültem ide a mozdonyjavítóba mozdonyvezető gyakornoknak, aztán orvosi